Oh my! Ez az én City bankom. Ennek a figurák. Így. Ez lenne a bankom. Közelebbről. Így néz ki hátulnézetből. A kiszolgáló személyzet. Így. Itt vannak a kompjúterek. Ugye itt a billentyűzet. Igen. És akkor felmutatjuk az embereket. Így. Itt a sok pénz. Itt a számítógép, itt a rács a sajton. Itt egy kis terasz, és itt pedig a tető. Nos. Akkor beültetjük a másik office-et. Így. És akkor itt vannak az automaták. Ez egy előző időkben látható van, igen. Most itt vannak az őrök. Így. Aztán az igazgató. Az igazgató és 2 személyzet. Rendőrök. Aztán itt van a nyomozó. Nem tudom, mennyire látszik. Igen. Majd a rabló. Mert végül is több van. Aztán van itt a másik rabló. Szállításkás. És aztán itt egy ilyen fiatalabb, ez már ilyen közelharcos szerű. És persze egy vásárló is itt van, aki épp kávézik. Nos, hát akkor nézzük meg jobban a bankot. Leszedve, itt vannak a pénzek. Látjátok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16 ezer dollár. Ugye ez azt jelenti, hogy sokkal több van. Ugye a rácsos ajtó, igen, ott az őr, aki őrzi, aztán lelép az első szintre, ott is egy őr, itt vannak, és akkor az igazgató. Hát akkor térjünk át a járványokhoz. Igen, akkor itt van a bűnöző autó. Hát, egy ilyen 4x4 offroad, jeep. Ugye, rendszám, és leszedjük. Sok kincs, ugye, a kristályok, és akkor ott van még a aranypénz és a pajszer. Aztán bent a fülke, fényszórók, a motorház, és akkor itt a rendszám. És akkor jöjjön a következő. A pénzszállító. Hát igen, az hát ilyen rossz szállítós, de most én átalakítottam pénzszállítóval. Itt vannak az ajtók. Itt berakjuk a pénzt. És akkor becsukják, és akkor gond. Ez ugye a földtörős. Itt be lehet látni, ugye? Oké. És akkor egy járőrkocsi. Így. És akkor ugye itt vannak még pluszban kamerák. Ezek egy ilyen felveszik.
Igen, hát akkor ennyi lenne a videó. Köszönjük, hogy néztétek.